Ezek az iránymutatások arra vonatkoznak, hogy hogyan néznek ki egy ideális, átlagos költségvetés. Fontos, hogy minden egyes emberre más és más vonatkozik, szóval ezeket az arányokat csak iránymutatásként vegyétek. Millió változó lehet a saját életedben, ami befolyásolja ezeket a dolgokat, tehát mindenképpen érdemes az irányadó számok alapján személyre szabni ezt a saját életedre. Felosztásokat éves szinten kell értelmezni, mivel a jövedelmed az év folyamán ingadozhat, a bónuszok, a változó órabérek, szabadságok, betegszabadságok, stb. Miatt. A kiadások is változhatnak, egyes hónapokban stabilak lehetnek, míg más hónapok pedig ingadozóbbak. Nézzük meg tehát a felosztást. A lakhatás és rezsire elkülönítendő költségvetési arány 25-40%. Ez a legnagyobb kiadási kategória. Ide tartoznak a lakbér vagy a lakáshitel törlesztése. Ha a saját házban élsz, akkor a biztosítás és a különféle fenntartási költségek, például a felújítás, karbantartás is ebbe a kategóriába esik. Ez a kategória magában foglalja azokat az alapvető szolgáltatásokat is, amelyek biztosítják, hogy az otthonod működjön. Ide tartoznak az áram, víz, gáz, internet, mobiltelefon, stb. Az ingatlanod fűtési költségei is ide esnek, valamint bármilyen más közüzemi díj, amit havi szinten kell fizetned. Albert esetének közös költséggel is számolnod kell. A második kategória az élelmiszerekre ajánlott arány, az 7-15%. Az élelmiszer a következő nagy kiadási kategória. Ez tartalmazza a napi étkezéseket és az alapvető élelmiszereket. Emellett ide tartoznak, ha munkád során étkezel, de nem a személyes kényeztetésekről van szó. Az éttermek vagy szórakoztató jellegű étkezések nem tartoznak ide, ezek külön kategóriába kerülnek, mint megbeszéltük, a szórakozás kategóriába esnek. Közlekedés 5-15%. Ide tartoznak a saját autóval kapcsolatos költségek, mint a benzin, karbantartás, biztosítás, szervizek, parkolás, esetleg bérleti díj vagy hiteltörlesztés. Ide tartoznak a tömegközlekedési költségek is, mint a Budapest bérlet vagy a MOL Limo autóbérlés. Én személy szerint külön kategóriában vezetem az autó és a tömegközlekedés költségeit, de nyugodtan lehet idevenni. A következő kategória megtakarítások, azaz befektetések, megtakarítások vagy befektetések 5-25% az éves bevételedből. Ez a kategória az, ami segíthet a jövőben a pénzügyi biztonságodnak a megteremtésében, illetve biztosításában. A megtakarításokba beletartozik a nyugdíjra félretett pénz, a vészhelyzeti alap, vagy bármely más típusú befektetés, amit hosszú távon szeretnél felhalmozni. Ha van mérgező adósságod, például magas kamatozású hitelkártya, vagy gyors hitel, akkor ezeket is itt kell elszámolni, amikor törleszted őket. Még egyesek számára ez valóban megtakarítást jelent, másoknak sajnos az adósságok törlesztése jelenti az egyedül jelenséget a megtakarításra. Még ha nem is tudsz egy nagy összeggel megtakarítani, érdemes legalább valamilyen kis összeget félretenni, amint nincsenek adósságaid. A maradék pénz pedig eloszlik a többi kiadás között, azok már olyan kisebb kategóriák, hogy nincs értelme százalékos arányt javasolni. Ugye a maradék kategóriák ezek: szórakozás, egészség, utazás, gyerekek és háziállatok, ruha, telefonszámla, fodrász és szépségápolás, ajándék, önfejlesztés, illetve az egyéb kiadások. Összegzés és költségvetési tippek. Az összesített költségvetésednek 100%-ot kell elérnie, tehát minden kategóriát a jövedelmhez mérten kell elosztani. Az alapvető szabály, hogy ne költs többet, mint amennyit keresel, és minden hónapban tegyél félre valamit a jövődre. Ha ezt a kettő tanácsot már követed, akkor az egy nagyon jó első lépés a pénzügyi tudatosság felé. Ha van gyereked, akkor a család igényei miatt ezek a kategóriák jobban megváltozhatnak, és többet kell költened például iskolára, gyermekgondozásra vagy ruházatra. Fontos, hogy mindig tudj kompromisszumot kötni.